önökkel, karöltve csináltuk a polyexet, és próbáltuk egyengetni az útjait. Eljött az az idő, amikor generációváltás lesz. Én elköszöntem maguktól, és most is még egyszer megköszönöm a közötti együttműködést, de hát ez azért nem lesz ilyen egyszerű, mert én tovább fogom keseríteni a szabadkai szerszámosztály életét, és tovább küzdeni fogok a csippantó működtetéséért. Na hát kell ez nekünk? Meggyőződésem, hogy nagyon is kell. Valamikor, most jó figyeljetek, nem tudom én ezek a művészek után, hogy tudom ezt eljátszani, de ha jó vagyok, akkor tapsoljatok, ha rossz vagyok, akkor fütyüljetek. Valamikor régen elkiabáltam magam, Anti, van egy 20-as idomunk? Na hát ilyenek voltak a válaszok, hogy valahol hátul még lehet, hogy van egy dobozfa. Így múltak ezek a napok. Jött egy vevő, megvett 100 darabot, vett 1000 méter 20-as csövet, ki is fizette azonnal, mi meg ezt a pénzt számoltuk, és néztük, hogy mi minden költséget tudunk fedezni ebből az összegből. Ezek az idők múltak, nagyon boldog idők voltak ezek, és jól éreztük magunkat. Jön Sinkó Bandi főnök, Pista elkezdett horgászni. Hogy a francba, honnan van neki ideje horgászni, mi még ennyit dolgozunk. Hát szóval halásztavat csináltuk a pincéjéből. Úgy látszik, elfakadt egy idon. Hogy mi lesz ennek a vége? Imre! Megnéztel maga ezt az idomot? Meg én azt mondja a főnök. Befogtam az orrom, elő-hátul, belefújtam az idomba. Bírja! Hát hogy te kellett volna azt, hogy a főnök, hogy megnézzel? Hát Erzsike néni fogta a fröccsgépet, még Anti bácsi fönt ugrált a gép tetején, hogy kiessél egy idom. Ilyen idők voltak ezek. Múlt az idő. Jött másik idő is. Most jó figyeljenek, jön megint Pista. Most már nem Pista, hanem Pista bácsi. Pista bácsi azt mondja, 120 000 idomot kérek. Fél kilométer polidrip csövet. Hú, csippantunk erre-arra. Pillanatok alatt kész, pakolás, minden, oké. Pista bácsi elmegy, 1 hónap, 2 hónap, fészvég mindig nincs. Mi az Isten csináljunk? Pitty-puty, kész volt minden, pénznek nincs helye. Pedig aztán most már nem így megy, hogy mint valamikor fogtuk a gépet. Erzsike néni is elmegy nyugdíjba, megjöttek az új engelek. Nem kellett tovább fogni a gépet, hogy föl ne forduljon, ha valaki fönt ugrál, és aztán most már több darab is esett ki az egészből. És Bandi is sorra hozza az új ajánlatokat. Imre pittyent, elegáns mozdulattal most már fölteszi a darabot a próbaasztalra. Minden oké, Bohó Béláék is pittyentenek, megy a termelés, hát ez a pittyentés, ez egy csuda dolog. És ekkor jön meg a Sobri Jóska, akivel nagyon sok munkával, majdnem elkáromkodtam magam. A főnök akárhogy pittyentök, észbe, hozba, keresztbe, olyan annyit pittyentek, hogy az nem igaz, semmi se jó. Hogy magyarázzam még neki? Hát nem jó. Mikor megmérte a kis teherautót, mire bepakolták, utána mérte a nagy teherautót, normális, hogy nem pászolnak a súlyok, nem pászol semmi. A Sobri panaszkodik, az ugye a főnök, de 18 órát dolgoztam, értse meg. Hát nem olyan, hogy azt gondolja, hogy megyek haza, aztán még majd magának pittyentek is. Ez a kurva rendszer. Még beírt nekem 6 órát. Hát nézze, ide kell figyelni, de még nincs vége, jön a szörnyán, fatér! Képzeld, azt mondja, 10 teherautó! 10 teherautó idomot adtunk-e Afrikába? Hát mondom, fiam, nagyon jó, hogy áll a dolog? Az mondja, 123,5 másodpercet, ha megcsináljuk, akkor még lesz belőle
bot. Ha gyorsabban még csináljuk, lehet, hogy jut még sóra is, még paprikára. Mit csináljak, Fatér? Hát mondom, menj kérdezzem a Sobri Jóskát, aki össze-vissza pittyent, hogy hát beleférsz ebbe az egészbe. Nem tudom, hogy mennyire értették ezt az egész kis hasonlatot. Ebből azudik, hogy tényleg jó kell dolgoznunk, és a jó pittyentés reményébe emelem porram együttműködésünkre. Kapott meg egy porra? Hát, lekésett. Tessék valaki, többiek. Azt én nem akarom, hogy a többiek és a többiek. Hát emelem porram 20 éves munkák eredményére. Mindenkinek köszönöm az eddigi együttműködést, akivel esetleg igazságtalan voltam, azoktól elnézést kérek. Kívánok mindenkinek jó szórakozást, boldog karácsonynepeket és szerencsés 2012-es új évet. Egészségükre! Művész úr, magára.